Amíg most van az internet, ahogy ma ismerjük, ez az információ internete. Az internet elhozta nekünk az információ áramlás szabadságát, és az információ létrehozás, és az információ továbbításnak a szabadságát, illetve a demokratizálását. Fotókat, weboldalakat, tartalmakat, stb. Szabadon másolhatok, oszthatok. Viszont 2009-ig nem volt arra megoldás, hogy egy értékek internetét hozzunk létre. Az értékek internetében ugye nem információtartalom, hanem értéktartalom van, tehát pénz, jogcím, hűségpont, részvény, stb. Csak az a probléma a digitalizált információval, hogy onnantól kezdve, hogy lemásolom, onnantól kezdve 2 verzió van belőle. Hogyha én fotózok most itt egyet, és átküldöm e-mailben, akkor nálam is meg lesz a fotó, és nálad is meg lesz. És ez azért, amikor értéket akarok átküldeni, ez nem annyira triviális megoldás, mert hogyha van nálam digitálisan 100 euró, és átküldöm, és nálad is van 100 euró, és onnantól kezdve nálam is, az probléma. Ezt a problémát hívják double spend, vagyis kétszeres költés problémának. Hogyan küldök úgy 100 eurót át, hogy utána nálam az már ne legyen. Erre egész eddig a megoldás az egy közben járó, vagy közbenső valakinek a használatot jelentett, ez a megbízható harmadik fél. Nála vezetjük azt, hogy kinek mennyi pénze van. Tehát tipikusan mondjuk ezt csinál egy pénzforgalmi szolgáltató, vagy egy bank, vezeti egy Excel táblában, most csúnyán szólva, hogy kinek mennyi pénze van, és amikor én átutalok neked valamit, akkor tőlem levonódik, és nálad meg hozzáadódik. A megbízható harmadik fél bevonással számos probléma van, ami most az internet és a digitalizált korban egyre láthatóbbá válik. Az egyik az, hogy centralizált. Tehát kell valaki, akiben megbízunk, és ha nem tudunk benne megbízni, akkor annyi az értékünknek. Amiatt, hogy centralizált, amiatt általában jogrendszerhez kötött, emiatt fragmentált. Tehát nagyon jól működik például országon belül mondjuk pénzátutalás, vagy régión belül, most már ugye a SEPA-val lassan elérünk oda Magyarországon is, és a SEPA zónán belül, és Európai Unión belül is, hogy már csak egy pár év, és azonnal szinte ingyen tudunk bárkinek utalni pénzt. Ebben nagyon sok munka van, de ez még mindig csak Európa. És akkor nem beszéltünk Amerikáról, nem beszéltünk Oroszországról, Ázsiáról, Afrikáról, Antarktiszról, Marsról, stb. Mindenkinek meg lesz a saját rendszere, és hiába lesz régión belül nagyon hatékony, a régiók között továbbra is nagyon nehéz lesz mozogni. A fragmentáltság miatt kifejezetten lassú. Tehát egy nemzetközi átutalás a mai napig, hogyha én mondjuk innen küldök Amerikába, vagy innen küldök Mozambikra, továbbra is nagyon lassú, és ez még csak a készpénz. Mi van, hogyha mondjuk részvényt szeretnék átküldeni, vagy valamiféle kötvényt van, amit lehetetlen átküldeni Mozambikba, mondjuk Magyarországról. Minél több régión kell átugrani egy ilyen bizalmi láncon, annál több harmadik felet kell igénybe venni, és ezért drága is. Mi kell ahhoz, hogy építsünk egy ilyen értékek internetét, hogy lehet ezt megoldani? Ez egyébként egy nagyon régi álom, hogy ez megvalósuljon, több mint 40 éves álom, és gyakorlatilag minden kriptográfus, matematikus, aki valamilyen hírnévre szeretne szert tenni, az már foglalkozott a témával, és egy bizonyos darabokat már feltaláltak a rendszerből. Ezeket a darabokat, vagy Lego darabokat rakta össze egy Satoshi Nakamoto nevezetű valaki, vagy valakik. 2008-ban kiadott egy publikációt, aminek a cím ez a Bitcoin Peer-to-Peer Electronic Cash System. Érdemes egyszer elolvasni, nagyon könnyű olvasmányához képest, hogy mennyi minden van 10-valahány oldalban. És ő leírt egy ilyen rendszernek a működését. Majd 2009-ben elindította, fogta és teljesen feje tetejére állította az egész megbízhatósági modellt. A hagyományos modellben ugye a publikum számára, most beszéljünk pénz átutalásról, mondjuk a bankszámlaszámom nyilvános, és minden más az, hogy a közbenső feleknél milyen személyes adatom van, kinek kicsoda mennyit utal, tehát maga a főkönyvnek a tartalma, és az ahhoz kapcsolódó személyes adatok, az mind privát volt. Ő azt mondta, hogy az új privacy modell legyen az,
hogy az identitások titkosak, és minden tranzakció legyen publikus. Ezért mindenki leellenőrizheti, hogy egy tranzakció az helyese, hogy olyan számláról ment pénz olyan számlára, amin van pénz, és elkölthető, és ezt mindenki le tudja ellenőrizni. Hogyha ez publikus, akkor megoldható egy olyan globális főkönyvnek a létrehozása, amit mindenki le tud ellenőrizni, és el tud fogadni, mint végső igazság. Ehhez viszont az kell, hogy a címekhez kapcsolódó identitás az titkos legyen. Mert onnantól kezdve, hogy mindenki látja, hogy mire költöm a pénzemet, akkor nem tudom, van akinek ez oké, a legtöbb embernek ez nem oké. A blockchain gyakorlatilag egy adatbázis. Egy adatbázis, ami blokkokból áll, és ezek a blokkok vannak láncba felfűzve, és egy blokkban van több tranzakció. És hogyha én most küldök Dávidnak bitcoint, az egy tranzakció lesz, és még jó páran a világon küldözgetnek ebben a következő 10 percben egy bitcoin tranzakciót, az is egy tranzakció lesz, és a következő 10 percben ezek össze lesznek rakva egy blokkba, arra rákerül gyakorlatilag egy időbélyeg, meg egy pecsét, plusz egy hivatkozás az előző blokkra, és aztán kezdjük az egész előről. És gyakorlatilag 10 percenként van egy zárás, vagy egy settlement a főkönyvben. Minden egyes blokkban van egy olyan adat, ami hivatkozik az előző blokkra, ami egy ilyen integritás ellenőrző adat gyakorlatilag, ami arra jó, hogyha valaki fogná és megmásítaná a 65-ös számú blokkban egy tranzakciót megmásítana, akkor az összes többi blokk érvénytelen lenne, és ezért kiderülne a hálózat számára, hogy valaki manipulált, és akkor ezeket a blokkokat vissza tudják dobni. Ez a hálózat feltételezi, hogy nem mindenki jóhiszemű, de a hálózat nagy része jóhiszemű. És hogyha a hálózat nagy része jóhiszemű, akkor meg lehet bízni abban, hogy ez a főkönyv helyes. A Proof of Worknek az a lényege, hogy egy matematikai műveletet kell végeznem, ami időbe és pénzbe és gépidőbe kerül, és ennek a matematikai műveletnek az eredményét nagyon könnyű leellenőrizni, hogy jó-e, viszont nagyon nehéz előállítani. Ez kb. Olyan, mint mondjuk egy nem tudom, házépítés. Ez most egy nagyon hülye példa, de hogy nehéz fölépíteni egy házat, de onnantól kezdve, hogy ott van, ránézek, és ott van, és azt mondom, hogy igen, ott van egy ház. És gyakorlatilag minden blokk mellé egy ilyen munkát le kell rakni az asztalra, mert a hálózat többi része azt tudja mondani, hogy igen, erre a blokkra rá lett építve egy ház, oké, jöhet a következő, rakott bele munkát, tehát valószínűleg jó hiszemű. Ezt hívják egyébként bányászatnak. A bányászok azt csinálják, hogy amikor ezeket a blokkokat pecsételik és munkákat végeznek, akinek sikerül találnia, van benne egy ilyen lottójátékszerű rész, ami azt biztosítja, hogy valamelyik bányász, aki ezeket a tranzakciókat hitelesíti, az cserébe a kibocsátott bitcoinból kap most épp 10 percenként 12,5 bitcoint, ami most megfelel kb. Nem tudom, 5-6 millió forintnak. És ez 10 percenként ezt az 5-6 millió forintnyi bitcoint megkaphatja az a bányász, aki sok munkát rak bele. És minél több munkát rak bele, tehát minél több bányászgéppel vagy ilyen bányászgéppel dolgozik, annál nagyobb esélye van a lottón. Ezért van egy rendkívül éles verseny a bányászok között, hogy minél hatékonyabb, minél kevesebb áramot fogyasztó gépet építsen és állítson üzembe, azért, hogy minél nagyobb eséllyel ő nyerje meg ezt a 10 percenkénti lottót. Régen egyébként lehetett bányászni simán számítógéppel, utána jöttek a videokártyás bányászok, és most már egy pár éve célhardvereket lehet venni, így néz ki most egy átlagos bányászgép. Borzasztó sok számítást lehet ezzel végezni, de ez még mindig csak egy darab. Ebből egy bitcoin bánya, az semmi, ebből megvesz 1000-5000 darabot, vagy többet, és ilyen brutális bitcoin bányák, vagy szerverfarmokba felrakják polcokra, és akkor ezek bányásszák a bitcoint. Ez egyébként, ez egy bányának az egy terme. 200-300 ezer ilyen gép működik most, vagy ennek megfelelő sebességű. Ez összehasonlításképpen, hogyha most vennénk a top 500 szuper számítógépet a világon,
akkor annak a top 500 szuperszámítógépnek a kapacitásának az 50 000-szeresét csinálja most a bitcoin bányászhálózat, ami persze csak erre a célra lehet használni, tehát nem jó összehasonlítás, viszont azért nagyon fontos, mert ahhoz, hogy a bitcoin tranzakciók biztonságosan le legyenek pecsételve, ahhoz most, hogy valaki megborítsa ezt az egyensúlyt rossz hiszeműen, ahhoz olyan temérdek mennyiségű pénz és hardware és elektromosság kell, hogy gyakorlatilag nincs értelme rossz hiszeműen bányászni. A bitcoinban az a zseniális, hogy csak egy szoftver letöltés. Nem kell senkitől engedélyt kérni, nem kell regisztrálni, nem kell hozzá e-mail cím, nem kell útlevél, egy egyszerű App Store letöltés. Fogom, letöltöm, teljesen mindegy, hogy nem tudom, guajanai kecskepásztor vagyok, vagy magyar startupos. Hogyha van internetem és egy okostelefonom, akkor letöltök rá egy bitcoin tárcát, és onnantól kezdve tudok pénzt fogadni, illetve pénzt küldeni. 2 milliárd ember van, akinek nincs bankszámlája még, és valószínűleg abban a formában nem is lesz, ahogy nekünk van, vagy ahogy mi megszoktuk. Én most elő tudnám venni a telefonomat, és át tudnék küldeni 20 000 forintnyi bitcoint Namíbiába valakinek, aki dizájnolt nekem egy logót, és ő ott letölt egy szoftvert, ha nincs meg neki, tételezzük, hogy nincs, letölti, és egyből meg is tudja kapni, és ott helyben visszaváltani, vagy elkölteni. Ez egy sokkal magasabb biztonságú fizetést tesz lehetővé, mint a most elterjedt bankkártyákkal szemben, mert a bankkártya az egy pool payment. Megadom a bankkártya számomat, és aztán bízom abban, hogy pont annyit fognak levonni, pont úgy, ahogy én azt szeretném, és aztán abba is meg kell bíznom, hogy elfelejti a bankkártya adataimat. És ezen kívül nagyon sokszor személyes adatokat is meg kell adni. Szintén kb. Másfél éves sztori, Targettől nyúltak le hackerek, 30 millió ügyfélnek az adatait, teljes minden lakcím, név, stb. Mivel a bitcoin pedig egy push payment, tehát átküldöm, és onnantól kezdve annyi, nem lehet többet levonni, kérni, stb. Ha én nem küldök át többet, akkor nem megy át több, és ezért nem is szükséges személyes adat megadására. Nincs is szükség személyes adat megadására. Ezen kívül egy nagyon nagy előnye egy peer-to-peer hálózatnak a brutális ellenállóság. Tehát eddig a bitcoin hálózaton volt egy kisebb hiba miatt 8 év alatt összesen 6 óra downtime. Ez 4-9-es uptime, a matekosok azok észrevették biztos, hogy ez 6 szigmát jelent, ez nagyon durva, tehát ilyet mondjuk a Deutsche Telekom tud. Szóval van egy ellenálló képessége a rendszernek, és egy kiszámíthatósága, tehát van a bitcoinban egy beépített monetáris politika, egy nagyon egyszerű, 10 percenként most épp 12,5 bitcoint bocsájt ki a rendszer, ez egy kiszámítható infláció, 3,5 év múlva fele ennyi lesz, hát 6,25 bitcoin per 10 perc, és így tovább feleződik, és meg lehet mondani pontosan, hogy 65 év múlva pontosan mennyi bitcoin lesz forgalomban. Szemben mondjuk egy állam által kibocsátott pénznél az, hogy 65 év múlva pontosan mennyi dollár, vagy forint, vagy rubel lesz a forgalomba, fogalmunk sincs, azt se tudjuk, hogy 5 év múlva mennyi lesz, hiszen ezek a döntések ott mindig az adott kontextusban, vagy gazdasági kontextusban születnek. És emiatt az inflációs kiszámíthatósága miatt használják nagyon sokan biztonságos értéktárolásnak. Hogyha megnézzük, hogy mi történik most Venezuelában, például ott brutálisan megnövekedett a bitcoinra a kereslet, mert most már egyszerűen annyira elértékelődött a pénzük, hogy mérlegen mérik az ilyen bankókat, és akkor 2 kilónyi pezót tessék. És egy ilyen helyen a bitcoin egy biztonságos menekülő útvonal, vagy egy ilyen menekülő eszköz ezeknek az embereknek a számára, és ez nem csak Venezuelában van most, ez elég sok országban történik. Az egészben a legfontosabb az engedélyt nem igénylő innováció, ami azt jelenti, hogy bárki bárhol a világban építhet erre bármit, ugyanúgy, mint az internetre. Tehát az internet is egy nyílt hálózat és protokoll volt, amikor létrejött,
És ennek köszönhető, hogy lett ma Google, Facebook, Instagram, most ez lehet, hogy jó, lehet, hogy rossz, nem tudom, de ezt döntsétek el ti, de minden esetre a hálózatnak a nyitottsága az, ami lehetővé tesz olyan alkalmazások építését, amiről még fogalmunk sincs, hogy mik lesznek, de valószínűleg radikálisan megváltoztatják a világot.